Közben jelent okozni. Úgy gondoltam, egy kicsit folytass a Hogwarts Legacy-t, már csak az is, mert kíváncsi vagyok. Ugye sok új mód hozzá. Kíváncsi vagyok, hogy ezek a módok, ezek mit vannak. Egyébként kicsit még sötét lámpával direkt, egyre meg másrészt elhelyezni, de szükséges. Ellenben a kamera képem az nem annyira volt jó helyen, az feltűnt. Úgyhogy most lehet, hogy ezen módos. És megnézzük, hogy ha ide, akkor vajon mi lesz? Jó. Na, csak most nem tudok átkattintani ide. Zárjuk. Folytass. Na, akarok majd foglalkozni, de az már lehet. Viszont holnap este mindenképpen lesz. Megígért RP. Meglátjuk, hogy fogja bírni most a gép. Állítottam itt a dolgokon. Az FPS mennyire? Nem tudom, valami nem az. Revelio. Beszéljek Kik professzorral. Jó, na nézzük. Ja, igen, árat. Megjelenítéssel. Nálatok minden rendben? Vagy csak nekem? Fölraktam ultrára, de szerintem ronda. És tényleg, mintha jobb lenne. Ez röhály, de tényleg. És nem az FPS-sel van baj, vagy ilyesmi, hanem úgy egyszerűen jó. Még lehet, hogy teleportáltam volna is, de nem baj, legalább egy kicsit gyakoroljuk. És itt van az a szövegbuborék. Ez fönt van, vagy lent van? Lehet előbb azokat kéne megcsinálni, mielőtt Fig professzorot. Na jó, nézzünk akkor a kincses térképet tanulmányot. Jó, de itt is van még egy ravaszdi. Oi, can you help me? Na, Hello. mondjad. Were you calling me? I was, yes. Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Following a treasure map, to be precise. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff skein. I found 2 maps lying about, both leading to locations around Hogwarts. Care to have a look at one? Hát Following a megnézzük. Hogwarts treasure map. Kincsek érdekelnek. Count me in. Wonderful. Hogwarts fascinates me. You can keep whatever treasure lies at the end of your map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Very well. I shall take a look if I can find the time. Fair enough. Meet me back here if you find anything. Állítottam valamin. Igazából itt a skálázás. Az FSR minőséget átállítottam. Szerintem az volt. Akkor maradjon magason. Nem próbáljuk a mérjen. Itt valaki itt lesz benne. Ő akar velünk. Professor, do you have time to chat? I always have time for my students. How may I help you? I wondered if I might ask how long you've been teaching at Hogwarts. Well, it's been what now? 7 swift years. Time does fly because we have fun. Essential in my opinion. An eager, positive and confident mind is the most open to knowledge, I find. Some of the professors may not agree with your approach. Well, each of us has our own style, I suppose. Some in the teaching field believe that hard work and dedication are the only keys to success. They forget what drives those things. If one cannot fathom why some would expend energy on gobstones, then one is blind to the enormous power of play. And that's why you teach the way you do. Precisely. I strive to be the sort of professor that I would have enjoyed in school. My experience was less cheerful. Perhaps you wouldn't be who you are without that experience. Had I received a more traditional education, well, enough about my student days. You are here now, and it would be a shame if you didn't enjoy it. I'll do my best, Professor. Thank you for the advice. You are most Majd, welcome. Try to have a bit of fun today. A döntéseknél a Twitch-en ti tudtok szavazni majd. Ez nem jelenti azt, hogy azt fogom csinálni, Revelio. amit ti javasoltok. Ez csak azt jelenti, hogy figyelembe fog itt egyen lejjebb. Ó, itt valaki 100. Revelio. Még egyen lejjebb. Zárva van. Ott meg van. Itt mi van? Ja, ez a Hogsmeade against Trill. Revelio. Akkor még egyen lejjebb, de itt a sok nem így. Nem, úgy van megcsinálva, hogy akkor lejjebb kell mennünk valahogy, a lépcső. És még le. Aha. És ezen a szinten van. Revelio.
rhinoceros skeleton. I'm on the right track. Erre lesz. There's the fountain. I'm getting closer. És itt is The van valami. Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Jó, de... Revelio. De hogy tudom megnézni azt a kincses tér? Köztárban van? Szobor. Akiózni kell azt a tájkép. This stairwell looks promising. Revelio. Itt lesz egy ilyen izé. Jó, Lumos. aktiválhatjuk. Ott röptet. This Itt looks van like a the kép. portrait from the map. Now, where's the treasure? Aha! There was a doorway hidden within the portrait. I wonder what came of Arthur's search. Autentikus történik. Ja, de azt még nem találtuk. Azt szerintem lent lehet. Accio! Revelio. Ó. Az igen. Revelio. Is van egy ilyen jel. Ja, itt nem lehet átmenni. Melyik az első van? Igen. Varnak valami, vagy mi az? Gyermekkel a kezén vadásznak. Revelio. Ja, itt van egy. Vérfogas által megkapott bosszorgány tragikus történet úgy döntött, hogy elmenekül otthonról, és férjét szerint a lánya ezután egyértelmű, de tök jó kis titkos ajtót, de nem ellenné. Azt a Sphinx izét kerestem, hogy hol lehet. Revelio. Igen, kobolderekkel. I used the light transfiguration, but now it seems to be getting... Ja igen, itt ezt nem tudom felvenni, mert... Ez a páncél Sir Skagletor a figyelmetlen volt, aki meggondolkodó kihívott egy helyi trollt, egy székfoglalóját. Revelio. Három hasonló nevű gyönyörű meredek helygensnek állítom. Aha, nem ja, és így meg visszajutott. Revelio. Nem tudom, az a Sphinx hol lehet, de majd meg... Na, ahogy volt. Szerbusz, Roland. Szinte csodaszámba megy. Nézd, hogy hol tartott jelenleg. De remélem, hogy laza napod van nekem. Még annyira nekem volt vészes, bár... De hát ez már csak... Aha. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Is everything all right? Yes. I'm sorry. I'm Nelly, by the way. I'm just so excited that the Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumour is that a former headmistress, Professor Mole, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Jó, Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. I hope you follow a few keys at least. Reméljük van gyors utazás. Oda pont nincs. Ó, art majd. Jó, mindennek. In a cabinet, eljön I'd az love to know what ideje. you find, if anything. Kéne meg... Jó, Revelio. ez a kastély, ez nagyon összetett, nem csak... Jó, hát nekem van GPS-em, úgyhogy... Meg ugye van hoppáló, aminek ugye pont az lenne a lény. Mindjárt lemegyek, megnézem. Aha, itt van a csávó. What have you learned? Aha. Hello, Arthur. Thought you might like to know that my map led to a doorway hidden within a portrait. Oh, how clever! Mine led to the boathouse. Barely found the treasure before I saw the headmaster coming. He shooed me out of there, but not before I got a few galleons richer. What did you find? I found what I believe is an authentic historian's uniform. Oh, that's lucky. Seems as though we both had success. Glad I enlisted you to join me. Sok pozitív karakter van benne, ugye jobban Well, örültem volna, ha on to the next Hogwarts mystery.
rendszert megtartják. Rummage round Weasley's office might yield anything interesting. Mert eredetileg lett, ami így figyeli azt, hogy miket. És attól függ a NPC-ról viszony. Állítólag a folytatásban már benne. Minden esetre mindjárt itt vagyok. Sehova. Nos, vissza is tettem. Ja, nem ide kell. Jó. Irány a csillagvizsgáló torony. Levioso! Levioso. Revelio! Revelios. Wow. Aha. Pajzs szörnyeg egy vadal varramású varázsló bolonos kísérlet ábrázolja, trollokat tanít balettra. El lehet képzelni, milyen nagy hatással lett volna a művészetekre, ha tényleg úgy néz ki, a trollok nem annyira Revelio! vették jó néven a dolgot. Jó, hát a csillagvizsgálatorony azt... És itt egy telep. Valószínűleg örömmel hallották, hogy valójában tévedtek. Úgy tűnik, hogy egy ír és egy brit csillagász, egy olasz asztal, tudomásom szerint mindannyian muglik, azt javasolták, hogy a por föld körüli pályájátásával kössük össze a meteorokat az üstöt. Zseniális tényleg, csak elképzelni tudom. Bosszantó módon neveztem, hogy tovább kell használnom az álnevet. Az oka viszont már nagyon várom, Tantar, Mantar, hiányzó drága, Szukrita vagy Szucsrita. Revelio! Érdekes kis levélkel. Ez az asztal egyébként nem ilyen asztal volt a Arkán. Na de hol lehet az a... amiről beszélt? Ott van. A Daedalian key. Wonder where it might lead me. És ezt hogy kellene ott oda megy. Itt a szekrény. There's the cabinet. How do I get this key in there? Space-szel le lehet csak. Brilliant! Mi? Értem. An old coin. Perhaps Nellie knows what it means. Igen, majd visszavisz. I miss playing gobstone. Érdek. Na, de hát akkor már följövünk Revelio. ide a csillagvizsgáló toronyba, hogy körül. Meg is éri, hiszen van itt egy kék 4 szemes szemüveg, meg egy hóbor. Egy távcső, igen. Vajon van-e itt valami? Revelio. Ott röpködtek. Na ez milyen? Ez a távcső van a legjobb csillagvizsgáló eszköz, amely tökéletes a hold, a csillagok és mindenféle égít. Hát egy távcső esetén ez mondjuk nem egy hátrányos tulajdonság. Ja, és itt volt lent Harry. Aha, itt volt el lent, amíg fönt a Dumbledore-t megölték, vagy hogy... Jó. Na, akkor... Csajhoz kéne visszamenni, aki itt van, és ott az Hopput. Amúgy a Hopp hálózat meg a filmekben sem említve, mert ugye a Hopp hálózat az hát igazából azért szűnt meg, mert probléma, mert a sötét varázslók be tudtak jutni a kastélyon. Were you able to follow one of the Daedalian keys? Hello, Nellie. I managed to get a Daedalian key into its lock. Brilliant! What did you find in the cabinet? A curious token of some sort. Looks like some sort of house token. I bet it unlocks house chests. I call them house chests. I've seen the one in Gryffindor and heard they're also in the other common rooms as well. Keep an eye out. Igen, volt I egy do hope you láda, continue ami... on. For so much effort, the prize must be something grand. I should see this through and find the Slytherin house chest. Azért az elég. Na, akkor itt megvoltak a mellékküldik. Itt nincs, itt nincs, itt nincs, itt nincs, és itt nincs. Akkor Füge professzor. Vagy amúgy hova mutatok? Ja, dehogy rendezem én a ládában még. Hát egy darab van, ami 14. Úgyhogy jó lesz. Talán ide. Az a baj a térkép esetén, hogy a kastélyon belül ugye a 3 dimenzió miatt nehéz eltalálni, melyik magasságba kell teleportálnod.
És így előfordulhat, hogy nem oda mész, ahova kell. Mint ahogy most is. Egy ilyen lejjebb lesz több szinten. Nem is tudom én akkor. De most jó helyen vagyunk. Revelio. Ez itt a fügepro otthona. Na, Fig professzor, mintha időbe esett azzal a felett, hogy megszervezzem egy új diákról. El tudja ezt hinni Weasley professzorra, valamint egy mentorra, hogy én önre bízom, hogy kérem keresse fel Weasley. Phineas, Nigel, hát igen, róla hallhattunk ugye a könyvből, ő volt Sirius Blacknek a ükapja, talán nem tudom ki-e. Revelio. Itt nincs semmi. De Fikról sincs, akkor várok. Jaj, aludtunk egyet a földön, míg megjön a professzor. Csodálatos. Na beszélj. Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls too? They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade? With Rookwood? The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have, had Serona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library, the restricted section to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit, before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Szóval Professzor Hacattel kell valamit kezdenünk, és akkor utána mehetünk majd a zárolt részlegbe, azért a könyvért megyünk-e. De mivel a könyvtárba kell menni, vélhetően mert hát mi más tartana az ember egy könyvtárban. Na, akkor... Jó, ravazni. Jó, oda helyezem, hogy tűnjön el innen ez a hülyes térkép. Ott van úgyis gyors utazás. Jó, nyilván ez is a tutoriál része, megtanítja, hogy ezek a kis mellékes dolgok itt is vannak. This must be my house chest. I just need... Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. A bit violent, but 16. says it get out our Nem tudom, frustration. miért 14 ugrott be most. Jó, nézzük át újra itt akkor. Ide kell menni, és ott le van zárva a zárolt részleges küldi. Repülni még nem tanulhatunk meg. Kéne az a rohadt. Nem, de oda kéne menni, az ott följebb. Hoppá. Ez tűnik úgy, hogy közel van ott. Ugye 3D-ben nehéz felfogni. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell. Handy for lighting torches, burning away spiderweb, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. Varázs kombináció gyakorlat. Aha. Seems crossed ones isn't a secret. Ja, tehát valójában engedélyezett dolog ez a párba. Mellékküldi. Második menet. Varázs kombináció. Jó. Akkor gyakorol.
és harcolunk. Meglátjuk, hogy... Hát ugye normál nehézségen vagyunk, úgyhogy lehet, hogy egy kicsit durvák a harcok, de meglátjuk mennyire, mert ugye van egy kis Souls-like feeling ennek a game-nek is. Revelio. Ez sokan talán is érték like játékok kedve. Ja, ez zárva volt ez az ajtó, ugye nem látom. És a hülyékön 4 állat kutyának tesztrál a griff, kimegy a hipogif közön, teljesen kimegy. Ez egy érdekes dolog, akkor el kell nyernem vagy egy tesztrálét, és akkor jó lesz. Ready for another round? I think so. We shall see who shows up. There's no one in the school I'd be afraid to duel. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Yeah. That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Na kezdjük. Jó, ez egy sikeres kombó volt. Igen, az meg jó, az is Excellent meg four. Levioso. Accio. That's it. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Figyelj, nem annyira meleg a radiátor, pedig a tűz ég. Jó, ez megvolt. Akkor most kéne nyernem egy menetet még. Is the next round of crossed Wonzels? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? Készen I'm ready. állok. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Legyünk kemények. I'll be dueling solo. Then let's get to it. Ready to get thrashed? Apologies in advance. Haladó menet. 3 ellen. Jó, célzás nélkül is. Ja, egy. Na. Hey! Miért nem megy a... Nem megy a védekezés. Mi történt? Nem lehet védekezni. Protego a Q-val. Nem a Q-n volt a Protego. Ezen. Az a célzár. Volt egy patch amúgy a játékhoz. Örülök, hogy átszapták a kontrollt. Jó. You're better than that! Come on! There goes my wager. Levioso. Levioso. Don't shy away now. Protego! Protego. Levioso. Stupefy. Stupefy. Protego. Stupefy. Na végre. Egymás elé állnak, ez nem jó. Pity more people can't watch the duels. Tök, hogy a patch elrontotta a izét, a skill használatot. I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you. But after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Assignment's all finished. Mindenkit lealáztunk. Ja, várjunk, tudok gyorsan hozni, meg sétálni. Igen.
Jó, hát lealáztam őket így is, úgyhogy nem olyan, meglátjuk a boss fight. Azok lesznek a durvák. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate... I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor? Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. Ez az. Mondtam, hogy kapik ezen. Jó. Muszáj ők betenni. Mondjuk a reparok. Incendio! Accio! Leviosa! Incendio! Getting it! Keep at it! And do try not to incinerate yourself. Oké. Na, nézzük meg közben, hogy mit nyitottunk föl. Mindent, szóval a ruházat. Ez a szemüveg, ez sok lettebb. Ha azért 4 szem. Hát ez nem mondja. Valami menő szemüveg nem lenne feltétlenül rossz. Lehet ezek egyik marad ez. Na, sityak. Ez mind gyengébb, mind a küllem remeg. Hát ez a piros kalap, ez egész opás. Meg ez is. Talán inkább a piros. De nem, most nem kalapozunk itt. Ja, tényleg vissza tudom változtatni. Jó, a többi az meg a többi. Várjunk csak, nemrég szereztem egy bűvájtan professzor. Autentikus történet. Hát annyira nem néz. Akkor ez a méltó marad egyenlőre. És akkor nézzük csak, menjünk vissza a processzor. Megint van mellé küld. Mérgező bátorság. Golymókkal akad probléma. Hát kíváncsi vagy. Milyen problémája akart? A golymók az egy tök arany. A golyó is meg mók. A kulacs. Spare a moment? I could use your help. You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. That's nice to hear. I've had my share of adventure. I hope my reputation's warranted. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case, you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. They're adorable. Why would you be afraid of a puffskein? They seem adorable until one sticks its tongue up your nose. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen. I'm sorry, but you have to admit that's rather clever. I do not have to admit that. Everett said the same thing. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumour has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. Ha van kedved, csatlakozz a Discord csatornánkra. Hidden herbology corridor. Sounds intriguing. Érdemes-e megvenni? Szerintem érdemes. Egyébként már a YouTube csatornámon egyszer végigjátszott. Bele is tudsz esetleg nézni. Szerintem nagyon jó játék lehetett volna jobb is. Tehát én például ezeket a főben járó hátkokat mondják, ezeket én nem tettem volna bele a helyükbe. Főleg azért, mert elvileg az lett volna a lényeg, hogy egy reputation rendszer van, és ez az kimaradt, mert nem volt csinálni. Szóval valójában bárkit halomra gyilkolhatsz, akkor sem megutálni. Ez egy kicsit problémás ilyen szempontból, vagy kínozhatod őket, vagy akármi. Tehát, hogy ez a része nem jó. Egyébként viszont a játék nagyon hangulatos, és tényleg ezt az igazi jó kis Harry Potter világát visszaadja a hangulatot. Rengeteg
fejtörő van benne, rengeteg izgalmas kaland, felderíteni való, gyűjtögetni való, igazából sok mindent lehet csinálni benne. Nagyon jó. Lesz folytatás is, úgyhogy érdemes végigvinni, bár nem tudom, hogy ugyanaz a szereplő lesz-e a folytatásban, vagy új szereplőt kell majd csinálnunk. Folytatásban már lesz repütési rendszer, megígérték. Ott már teljes. Hát ez is teljes, csak these dry vines are one spark away from becoming kindling. Sejtettem, hogy a tűz megoldja itt a... Egyébként én élveztem ezt a játékot, és végigjátszottam. Most meg úgy kedvet kaptam hozzá ilyenkes időtöltésnek. This must be the entrance to the hidden herbology corridor. Játsszuk-e? Most a új mod támogatás miatt csinálom. Perhaps it doesn't care for light. Lumos. Aha, megsebzett. Szóval a fény távol tartja az ördöghurkot. Hát ezt ugye a filmből is tudhattuk már. Incendio! Jó, a fák. Ja, leomlott. Jó, odáig nem tud. Ja, mert ez egy nagyon rövid távú varázslat. Ne ess le. Nem tökéletes játék, de olyan. Egyszer megéri végigjátszani, és a sztoria sem rossz. Rebellion. Lumos. A Lumosszal vigyázni kell, mert túl gyorsan mozgok, belesétálok, azt megint megsebetni. Jó, arra lehet menni, meg elnézünk. Erről lesz a cél. Akkor lehet, hogy erre menni. Lumos. Vissza. Lumos. Seems the devil's snare was protecting a chest of some kind. Incendio! Jó, ez bevált. Az is. Az messze van. Meggyulladt az is. Jó, oké, meg lesz. Revelio. Itt nem kéne lennie valaminek? Jó, mindegy. A vádában volt, végül is tudsz, de... Incendio! Hát amúgy inkább a loot I imagine a piece of that enormous venomous tentacula would be enough for Duncan to prove his bravery. Incendio! Inkább a loot az, ami nagyon sokféle van a játékban. Nem egy negatívum, de főleg kozmetikai jellege van sok esetben. Jó, akkor begyűjtjük, az pénz, de... Revelio. Ez kellene nekünk, vagy mi? Innen nincs másik kijárat. De ez lehet, hogy az lesz. Jó kereszt. Jó, hát ez nem volt olyan nagy kihívás. Ó! Revelio. Az üvegház. Mérges csáp. Egy láda. Hozzá nagy láda. Dajdalos. A loot rendszer is ebből a szempontból nem lett a legjobban kidolgozott, hogy ilyen nagyon sok cucc van. Tehát tényleg az ember felszereli magát, és utána talál még más nehéz ügy. De lehet fejleszteni is a felszerelést, tehát igazából nem annyira problémás. Van craft rendszer, ha azt vesszük. Vagyis nem craft rendszer, csak enchant. Van egy gyors. Meg valami lezárt izék is van. Jó, most annyira itt nem nézünk körül, na nézzük. Aha, ez még túl erős nekem, de föld is állat. Amit egyébként én most el is tüntetek. És van új köpenyünk, hogy mi? Hát ez olyan, mint egy fürdőköpeny, már ne is. Ez a legjobb megelérhető. Az inventorink jelenleg, na visszatérünk az a jó kis mardekáros talárunkhoz. Úgyhogy ajánlani tudom a játékot, teljes áron nem biztos, de akciósan biztos, hogy megéri megvenni, mert amúgy egy nagyon jó élményes, újra játszható többször is. Én most játszom másodszorra újra, tehát nem is másodszor, mert igazából Revelio. Az nem egy olyan kulcsnak a hang? I accidentally dropped a flobble. Incendio. Aha, jó, sejtettem, hogy őket meg kell gyújtani. De ez tényleg olyan, mint egy kulcs hangját hallani. Most itt lent röpköd, vagy... Itt van. Tényleg itt. Kövessük gyorsan. Wow. Ott le, oké. Megyek. És akkor elvileg, amikor középen van... Got it. Elkaptam. Jó, megvan. Na, szóval vannak ilyen jó kis mágikus cuccok, hogy milyen messze kell menni, mert...
Hát nem annyira, akkor azt már gyalog tesszük ezt a kis utat. Ha kinyílik az ajtó végre, na? Néha lassan nyílik, mert ugye úgy tölti be a mögötte lévő teret. Egyébként FPS-ünk az néha leesik. Most jó, most 60-70 fölött. Don't get too... Have you found anything to, prove my bravery yet? Hello, Duncan. I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacula. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Meg tök mindegy, milyen házban vagyunk, mardekárosak vagyunk, vagy akármi. Mindig benne van ez a pozitív hozzáállás az NPC-k részéről is. Bár itt igazából lehetnék genyó, hogy megtartom ezt az izét, de hát nem kell nekem. Of course. I hope this helps you prove yourself. This is sure to put an end to Puffskein Dunking for good when I show everyone in the common room tonight. This'll show everyone how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. Thank you for all of your help. No more Puffskein Dunking for me. A szintlépés még 30 életerő, az jó, ha van. Még nagyon rövid az életerő csík ott lenne, így is, úgy is, de nem baj. Revelio. Ja, jó ez a ábrázolni, de szerintem az. Na, nézzük újra a térképet, hogy van-e még ilyen mellékes küld. Igazából a repülés lenne jó megtanulni, csak nem tudom, az mellék vagy főküldi lesz. Úgy nézem, nincs másik külding. Akkor odaport lehet. Ugye a magasságokat nem olyan egyszerű bemérni itt a Roxforton belül. Egyébként a játék hatalmas, a világa is, egy nagy nyílt világ, csak még nagy részt a kastélyban mászkáltam. De itt van a világtér, és azért, hát jó, zoomunk ki, értem. És akkor tényleg itt vannak ilyen régi, messze be lehet. És abból csak ez a kastély, ahol most mászkálok, és ez is elég hatalmas. Ugye itt van a Hogsmeade, nem jut eszembe a magyar neve, de mint látjátok, itt van néhány másik. Ezek is itt kis települések, ilyen varázsnak, és akkor idáig lehet lejönni. Egyelőre ez a térkép. A folytatásban nem tudom, hogy tervezik, vagy egyelőre csak ezen a részen jár. Itt akar velünk be. Ugyanaz. Professor, what did you mean when you said your education wasn't traditional? I had bet myself a butterbeer you'd be back to ask about that. It seems I've earned myself a trip to the Three Broomsticks. My father insisted rather adamantly that fun had no place when it came to learning. I struggled with his rather Socratic method of teaching, made no progress with even the simplest spells until I made a game of it. As the process itself became a source of joy, I was able to better retain what I was being taught. I realized then how much fun was to be had in learning, and I decided to become a professor so that I may pass that joy along. I, for one, am glad. I very much enjoy your class. Delighted to hear. Now, I shall not keep you from your studies, nor time with your fellow students, both of which are invaluable to your education. Az órák nem rosszak. Egyébként az egyetlen problémám a játékkal az, egy órán alig van pár ember, na meg most nézzétek meg a káját. Most ez mi? Na ez egy elég durva bug. Na de nem is ez a lényeg. Most már jó. Csak el kellett fordítanom. Na. Az órákon sokszor tényleg nagyon kevés diák van, az az egy, ami zavaró. Ja, az izéhez lejjebb. Nem jó helyre portáltam, igen. Vagyis hopponáltam. Mi? Nem. De mert hopp hálózat, csak ez ilyen hopporos megoldás. Ilyen lángon keret. Aha, itt vagyunk újra. Megint az Fig Professzor padlóján, igen. Ezt nem tudom, miért így oldották meg, hogy itt fölkelünk. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig! I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. A záró részleg titkai.
Beszéljünk Sebestyén. Ja, ő valamit fecsegett a zárót részlegbe való bejutásról, úgyhogy egy kedves Sebestyén barátunk, az majd mindjárt beolna. Úgy nézem, hogy ez lesz talán a legközelebbi. Kedves Sebest mindent is, hát végül is egy mi az, házban vagyunk. Nem úgy, hogy egy házban, hogy vallásilag, hanem hogy... Sebastian, there you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Seems he's working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this portkey. To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Jó van, Sebastian, akkor találkozunk ott. Ja, hogy oda se kell mennem, mert egyből oda töltesz. Ó, hát ez így egyszerűbb, mint rohangászni a kastélyban. Jó. Ja, mert ez most dungeon. Ja, és ahogy lépkedek, jelzi a piros izével, hogy hangos That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner. So don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light. Just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Jó. Jó, megtanultuk. Kiábrándító bűvájt. Aha. És mivel tudok lopakodni? Azt nem mutatta meg, hogy lehet használni. C a séta. Ez oké. Repülés. Nem a repülés. Jó, az a menü, eszközöl, a dialógus, tulajdon. Jó. Utás séta, C a séta. A varázslat vagy a izében van. Nem, ide nem tett lopakodást. Lopakodjak be. Jó, az oké, de nem az kell nekünk a lopak. Nem működik a lopak. Séta C, oké, ugrás, jó, repülés le, hát ez a háta. Irányítás, WC, rögzít, protég, kitör, igen. Az a tér, az nem érdekes. Ti láttátok, hogy kell lopakodni? Jó, Wingardium Leviosa, minijáték, varázslatra, telesz, párszaszájú, repülők, igen, és ez meg a modokra volt. Hát én nem is találom, hogy hol van itt a lopak. Protego, ez a ugrás. Revelio. Tével ezt? Revelio. Alapvarázslat, ősi mág. Ja nem, azt ki kell tenni külön, jó, oké. Akkor mégis ki kell tenni. Csak jó lett volna, ha C-vel lehet, igen. Az a baj, nem tűnök el teljesen, és így észrevesz. Ott kéne bemennünk. Ez nem erre néz, talán be tudok. Librarian still. Quick, behind the bookcase. Revelio. Jó, Revelio közben nem valószínűleg látható. Oh. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Revelio. Is someone there? Is that you, Peeves? The key. Goodness gracious, what a mess. That wasn't so difficult after all. Now, to find that book.
Oh, that one's charmed to look more useful than it is. Revelio. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Itt is van. Ghost, don't let her see you. Should be in the clear now. There's no need for us to be skulking about. Quietly now. Revelio. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts, because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think... Restricted section. Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. I can research on my Revelio. own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Ha nem lát meg, lehet, hogy ki. Aha, 500 valahogy. Revelio. Leviosa. Revelio. Ó, azt reparózni. A T-vel, reparó, akkor ide tesszük. Reparo. Who have we here? Sebastian Sallow and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't I'm going to tell. I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. How do I know you won't go to the librarian and blame this all on me? Why would I do that? I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Reparo. Jó, kesztyű. Revelio. Gyanítom, hogy itt majd lesz valami harc. Nekem logikus lett volna, azért kerestem a gombot rá, hogy amikor lopakodást nyomok, automatikusan nem egy külön spellként berakom a rajzós menübe, mert az csak a helyet foglalja fölött. Traces of ancient magic. There must be more to this room. Na nézzük. Ja tényleg, most most kalandom megyünk. Ó, most már föl tudom venni a szupersálat, a legendás. És a ruha, ez is legendás. Igazából nem is néz ki olyan rossz. Nézzünk körül, hogy nem, pálcának lehet. Jó lesz. Ja, kezd még új, van egy. Marad is a külseje. Na most. That's it. Aha. Sejtettem, hogy itt fog megnyílni. Revelio. Ott lenn van egy láda. Gondolom a lépcső oda vezet, igen. Tapó. Vörös misztikus ruhaköltemény. Az ez. Amúgy egész, hogy maradjunk inkább ennél a ruhán. Maradjunk. Where might this lead? Aha, ez valami próbatétel lesz. Revelio. Ó, ott egy láz. Hogy hagytam így? Egy kalap, méghozzá egy varázsló. Na végre egy értelmes, hát varázsló. Varázsló vagy Harry. Mondjuk ez jó ronda. De legalább varázsló. Másik nincs, ami... Mondjuk ez a piros kalap lehet, hogy akkor egyelőre kalap. Jó, menjünk. Revelio. Aha, azok ott bevörösödtek. Not surprising. Guards at the ready. Leviosa! Incendio! Incendio! Potato! Tudtam, hogy elér. Ősi mágia használatnak képessége, sikeres támadás, sikeres 10 plusz támadás, generálni ősi mágia erősítő. Jó, értem.
Képes lesz elpusztítani. Jó, tehát az a kék csíkot lenn, az az ősi mágia. És attól függ, hogy mit vagyok képes el. Jaj, ne! Levioso. Revelio. Vagytok még? Azt a ládát hogyan? Ezt aktiválom, de... Igen, az ott följön. És le is omlik. Ó! Nem áll. Eszköztár. Innen nem tudunk, akkor felszerelés. Kékek. Na, csináltam 5 helyet. Aha, ez egy kesztyű. Jó, itt vissza lehet jönni ide. És akkor ez így bekapcsolja azt. Aha. Revelio. Ezt fordítva működik, ez érdekes megoldás. This must be the way forward, but to where? Hát ez az, hogy hova, az egy... Várjuk csak, tettem valamit. Ott láttam valami kék... Aha, ott az. Ja, az csak aktiválja visszafelé. Tehát semmi extra, jó. Hát onnan jöttünk, akkor arra nem... Jó. Revelio. Itt is van visszafelé aktiváló? Jaj. Igen. Aha. Hogy így. Még egy kezd. Akartam kérdezni, hogy most hogyan tovább. Jó. Most ez átjön ide. Nearly there. Best keep my wits about me. Oké. Klasszikus varázsló kalap. Na, meg 40 arany. Ez jó. Ja, még nem láttam. Délutános? Hát jó, akkor megint. Jó, akkor legyen ez a külsőnk. És a kesztyűből meg vegyük fel a legjobb. Az olyan kalandozósan nézünk most ki, de hát most épp kalandozunk, úgyhogy ez szerintem tökéletes meg. Oh, jaj, hát nagyon sok szobor van. Incendio. Potato. Stupefy. Ezt akartam, de így se rossz. A tűz elég jól megkapta őket, Jézusom! Levioso. Stupefy. Stupefy. Maximum van az ősi energiám, szóval kezd izgalmas lenni. Is a book after all. Revelio. Jó. Hú. Hiányzott belőle oldal. Üdvözletem. Ismételtem. Most éppen egy merengőbe nézünk bele, kis emléket felidézvén. Na, hát grat hozzá, egyébként jó játék, szóval tudom ajánlani, és se annyira nem is drága egyébként. Aha, szegényeknek nincs vízük. Még Sántikál is szegény gyerek. Nem
Baj, majd a varázsló. De hangos. Nekem itt a játékban. Úgy kellett újra beállítani, de nem baj. Jó, én irányítom amúgy hülyébben szerintem, mint ahogy eredetileg kitalálták, de én így szoktam meg. Hát most a legtöbb játékban hasonló a kontroll, amit megszoksz, akkor nem tudom, hogy csak azért, hogy nem másolják, átállítják. Hogy ne ugyanazon a gombon legyen a kitérés, a védekezés. Ez annyira nem... You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor McCaw. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad, especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild. It was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we've never known of another who could. Don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here. Nos, amúgy én imádom az ilyen sztori alapú játékokat, és általában én nagyon jó játék szoktam játszani, aminek tényleg sztoria van, vagy legalább... Sebastian! Na, egész menőn nézünk ki amúgy ebben a cuccban. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Ez a hóbort. Na. Revelio. Jó, most elmentek innen, ha minden igaz. Akkor volt itt valahol egy olyan rebegő kulcs. Meg van tűz, amit nem tudok szerintem eloltani. Ez a láda még várat magára. Hol van az a repülő? A szekrény itt. Ja, itt a kulcs is. Már ide elrepült. That's it. Na, megvan. Akkor itt már csak egy ládát hagytunk el elvileg a műzé. Meg lenne az zárolt részlegen. Ott is volt valami amúgy, csak oda most nem tudok. De vissza tudni. Nem tudom, a szellemek itt vannak-e még. Mert valamit hagytam el itt is szerintem. Azt nem lehet elkezdeni, nem? Revelio. Már nincsenek itt a szellemek. Jó, majd hopponálunk, aztán nem lesz, csak valami maradt, mint elmondani. Ja, ezt kinyitottuk, abban volt az 500 arany. Itt meg a izé volt, itt már semmi. Jó, úgy emlékeztem, valamit itt hagytam. Na! Elég küldünk, szerintem most nincs egy darab sem.
Valóban, akkor nézzük. Hát a szint alapján szerintem ez lesz a legközelebb. Amúgy annyira nem éri meg feltétlenül gyors utazni, mert rengeteg rejtett dolog van a kastélyban, amit fel lehet fedezni. És azért az elég jó XP, de az az igazság, hogy néha amúgy nyűg a sok rohangászás. Jó, és akkor most menjek be professzorhoz. Ki van itt? You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. Ah, you have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Yo. What? You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. Now I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. El fog menni. Szóval jó. Mit fog What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Jó. Na, hát amúgy menőn nézünk ki. Viszont a kastélyban vagyunk, úgyhogy ilyenkor érdemes. El kéne elad. Ilyenkor egy talált azért vegyünk. Elrejtsük a mi kis kalandozó mi voltunkat ide. Hú! Legendás köpeny. Lesz valami legendás harcos ruházat? Na, ez érdekezik. Na, hogy néz ki az a köpeny? Nézd. Ja, rossz gomb, igen. Ó, ez az. Hát ez durva. Ez nagyon menőn néz ki így. Hát ez marad. Király. Na, én viszont nem maradok tovább, hogy köszönöm nektek. Holnap mindenképpen találkozunk, és holnap estére ígéretem, ugye ezt az RPG-zést, meglátjátok, a izével kezdem, a Divinity Original Sin, abból is a felújított változatból. Ez egy nagyon jó kis vérbeli RPG lett, nyilván sztori alap, úgyhogy akit érdekel, jöjjön. Aztán majd valamikor lesz Legacy-t, és szívesen látok mindenkit. Discord szerveremre gyertek fel, illetve aki szereti még az ilyen sztori alapú játékokat és ismerten jöjjön. Nem csak ilyenekkel foglalkozom, természetesen egyébként vannak komolyabb streamjeim is. Majd tervezek holnap, hát nem is délelőtt, egy hasonló. Na minden esetre addig estét.